Thor Ulven, norvég költő. A háború utáni norvégi költészet egyik legkiemelkedőbb alakja, munkásságát több jelentős irodalmi díjjal is kitüntették. Stílusa, tradicionális modernista, prózaköltészet. Nagy hatással volt rá André Breton, a francia író-költő és a szürrealista mozgalom. Több évnyi elszigetelődés után 1995-ben saját kezűleg vetett véget életének. Üdvözöllek a péntek esti poétikában! Ez a héten modernebb, kortárs vizekre vezünk, méghozzá hozzá Norvég fjordokhoz, hála az Alföld folyirat ezen számának, hiszen itt találkoztam először Tor Ulven költészetével. A verse elhangzik magyarul Kunárpát fordításában. Hogyha tetszik a videó, dobj egy lájkot, iratkozz fel, és bátran hozd meg költészetet kedvelő barátaiddal is. A vers címe Kötelező oktatás Felfordítasz egy követ a nedves földön, mert szeretnéd nézni a hangyákat, a halványsárga férgeket és fülbemászókat, amik várhatóan alatta nyüzsögnek. Hogy te legyél az első, aki felfedezés tetten éri ezeket az apró csúszómászókat. De most a kő alsó felén egy arc van, az arc kásás hangon beszélni kezd, miközben földmorzsák peregnek le körben a szájáról. Lassanként megérted a csikorgó, de parancsoló beszédből, hogy te következel. Neked kell arccal földre feküdnöd addig, míg valaki jön és véletlenül visszafordít. Gyerekes kíváncsiságból. Zuhanok és zuhanok a saját aknámban, önmagamon át, romvárosok rétegein át, ahol csak egy alvó foglár maradt. Nyelvelőtti szálláshelyeken át, barlangokon át, ahol a falakon látszik az első kéz nyoma. A tekezedé. Zuhanok. Zuhanok. Pedig nekem is van alapom. De az alap velem együtt zuhan. És zuhan a zuhanás. Senkié se lesz az utolsó szó. Víznek lenni a vízben, kőnek lenni a kőben, vagy szeretni a kezet, ami megfogja a követ a víz alatt. Arra ébredtem, hogy el vagyok felejtve. December délután, havazik finoman, mintha éjjel lenne és aludnánk, és nélkülünk esne a hó, vagy nem léteznénk. És többé senkinek se havazna, egy szemfehérjének születés előtt vagy halál után. Tarts ki, jön már a segítség, az erdőkon át nagyon régóta. Szórodj szét, senki nem vesz körbe. Senki nincs nálad. Senki nem vagy. Ha az eltűnés elég erősen világít, értelmezni tudjuk a saját karmolásainkat. A sötétséghez hozzábutulunk. Hozzá az ásványvilághoz. Az eltűnéshez képződni kell. Nem féltem. El voltam tűnve.